Csak egy tesztet, ne vegyed! Egy nagyobbat! Mehet? Mehet! Veszi mindenki? Hogy viszont? Szép. Még egy? Oké. Mehet. Utána esik. Ez már nem is hallatszik a következő. Nekem ennyi volt. Nyomsz még egyet? Várjál! Elfogy a hegy mindjárt. Ja, Síkság marad itt utána. Itt volt régen Az elveszett világ. elveszett világ. Szerintem jég van. Aha. Mert nagyon ilyen fú. Aha. Ilyen, olyan koppan nagyot. Ja. Várjál már, dobd le valami nagy rettegtőt. Dobjatok már le valami olyan sziklátból. Épp erre gondoltam. Dob majd a baltát.